Köszöntöm nézőinket! Önök a Tónatáj televízió híradóját látják, Vig Gabriella vagyok, fő témáink néhány mondatban. Segítség az önkormányzatoknak. Többlettámogatást ígért a gazdasági kabinet. Egyszülős karácsony. Szekszárdon 10 rászoruló családot leptek meg ajándékkal. Megújult a csikóstöttősi Szentháromság templom. 16 millió forintból korszerűsítették az épületet. Vásárosdombó nyerte a pályaorientációs kalandőrületet. A versenyen idén 7 csapat indult 2 megyéből. A számítások szerint a bátaszéki önkormányzat által üzemeltetett intézményekben közel 500%-kal nőnek 2023-ban a gáz- és áramszámlák. A megemelkedett energiaárak szinte minden település gazdálkodását megnehezítik, éppen ezért döntött úgy a gazdasági kabinet, hogy többlettámogatással segíti a városok és falvak kiadásait. Varga Mihály pénzügyminiszter Facebook oldalán jelentette be a közelgő intézkedést, melyet a közvilágítás, az óvodák, a bölcsödék és a gyermekétkeztetés és fenntartására fordíthatnak majd a települések. Megtartották 2022 utolsó testületi ülését Bátaszéken. A képviselők 250 előterjesztést tárgyaltak meg, és több mint 300 döntést hoztak meg az év során. Bozsolik Róbert, a város polgármestere elmondta, az egyik legnagyobb kihívást a megemelkedett energiaárak okozták, és okozzák a jövő évi költségvetésben is. 2021-ben a város villamos és gázenergia összköltsége 40-41,2 millió forint volt, és ezekkel a számokkal, amelyek önmagánségétől a piaci ár szempontjából érvényesülhetnek, így ez a szám 199 millióra fog felmenni. Egyelőre nem tudják, hogy oldják meg ezt a közel 500%-os áremelkedést. A napokban Varga Mihály pénzügyminiszter közzétette a Facebook oldalán egy posztot, amiben arról számolt be, hogy a gazdasági kabinet azt a döntést hozta, hogy segítséget nyújtanak az önkormányzatoknak a megemelkedett energiaárak okozta többletköltségek kigazdálkodásához. Azonban a részleteket még nem dolgozták ki ezzel kapcsolatban. Várjuk az információkat. Egyelőre a legrosszabb forgatókönyvvel tervezünk, ami gyakorlatilag mintegy 150 millió forintos különbözetet jelent majd az elmúlt esztendőhöz képest, amelyre fedezetet kell majd találni az önkormányzat költségvetésére. A szerdán bejelentett többlettámogatás egyebek mellett a közvilágítás, az óvodák, a bölcsödék és a gyermekétkeztetés fenntartásában segíti majd a településeket. A pénzügyminiszter posztjában az is szerepel, hogy a szükséges fedezetet biztosítani fogja a jövő évi költségvetés. Megszületett a megállapodás a versenyszféra és a kormány állandó konzultációs fórumán. 2023. január 1-től 232 ezer forint lesz a minimálbér, és 296.400 forint lesz a garantált bérminimum havi bruttó összege, jelentette be a foglalkoztatás politikáért felelős államtitkár csütörtökön. Comba Sándor hozzátette, mindez a minimálbér esetében 16%-os, a szakmunkás bérminimumnál 14%-os emelést jelent. Az államtitkár szerint nagyon fontos és eredményes tárgyalásokon vannak túl. Comba Sándor elmondta, hogy a megállapodást a VKF munkaadói és munkavállalói oldaláról is mindenki, így a Magyar Szakszervezeti Szövetség is alá fogja írni. Közölte, hogy a minimálbér a versenyszférában és a közszférában nagyjából 230 ezer embert. A garantált bérminimum pedig mintegy 730 ezer embert érint, azaz csaknem 1 millió ember béréről van szó. Az egyedülálló szülőkre és gyermekeikre irányult a figyelem december 15-én. Ezúttal a Babits Mihály Kulturális Központban adták át az egyszülős központ karácsonyi csomagjait. Szekszárdon 10 rászoruló családot leptek meg egy nagyértékű felajánlással. Igen? Köszönöm. 40 ezer forint értékű csomagot ad át az egyszülős központ 2022-es Tolna megyei nagykövete a Babits Mihály Kulturális Központban. A szervezet az idei évben támogatói felajánlásoknak köszönhetően 400 rászorulót lep meg karácsony alkalmából. Szekszárdon ezúttal 10 család vehette át az illat és tisztálkodási szereket, illetve ajándékot és édességeket tartalmazó dobozt. Az egyszülős központ most már nem először idén ajándékcsomagokat gyűjt össze, és a rászoruló egyszülős családoknak osztjuk ki tulajdonképpen. 200 család kap Budapesten, illetve 200 család kap vidéken. Ma Magyarországon több mint 500 000 gyermek nevelkedik egyszülős családban, mondja a nagykövet.
központ célja, hogy azokat az egyszülős családokat, akik rászorulnak, ezt fontos hangsúlyozni, valamilyen módon segítse a központ. Ebben nem csak ajándékozás tartozik bele, nagyon sok programot szervez az egyszülős központ Budapesten is és vidéken is, ahol például foglalkozásokon vehetnek részt a gyerekek, órákon, vagy olyan képzéseken, amit esetleg nem tudnának kifizetni a szülők. Az eseményen Berlinger Attila, a Babits Mihály Kulturális Központ igazgatója elmondta, hogy az intézmény szívesen ad teret és helyet a jótékonysági rendezvényeknek, ezért nagy öröm volt számukra, hogy a szervezet megkereste a központot, és az átadó ünnepséget itt tartották meg. 16 millió forintból újult meg a Csikós-Töttősi Szentháromság templom. A korszerűsítés során a tetőszerkezet mellett többek között a homlokzat és a lábazat javítása is megtörtént a templomon. Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője az ünnepélyes átadón kiemelte, erős keresztény közösség fenntartásával van jövője a magyar nemzetnek. Az elmúlt hónapokban egy 15 millió forintos visszanemtérítendő támogatásból és 1 millió forint adományból valósult meg Csikós-Töttősi Szentháromság templom korszerűsítése. A szentelési szertartást Szép Attila hivatalvezető püspöki helynök, a Pécsi Székesegyház plébánosával, valamint Kovács Ferenc helyi plébános celebrálta. Fontos minden támogatás, a magyar kormánynak a támogatása is, amit módszeresen egy program szerint juttatnak a különböző vallási közösségeknek, és hát az a szerencsés itt ebben a mostani helyzetben, hogy más támogatók is akadtak, tehát más is hozzá tudott járulni. A püspöki helynök hozzátette, a Pécsi Egyházmegyében sok közösség van, mely apró falvakban él, a jelentős részük saját forrásból nem tudja megvalósítani a templomaik felújítását. Az eseményen Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője is jelen volt. Azt mondta, a mostani nehéz helyzetben kiemelten fontos az egyházak közösségépítő és erősítő munkája. Az elmúlt időszakban az egész országban, a Kárpát-medencében is a legtöbb templomot sikerült felújítani. Ez körülbelül 3000 templomot, illetve egyházi közösségi teret jelentett. 200 új templomot is ezek közül építettünk, és én azt gondolom, hogy ezáltal hozzájárultunk ahhoz, hogy a közösségeinket, egyházi közösségeinket is meg tudjuk erősíteni. Beruházás során megújult a tetőszerkezet, függő ereszt alakította ki, és felújították a lefolyó csatornát is. Továbbá a homlokzat és lábazati, illetve vakolat javítása, festés és mázolás is történt a Csikós-Töttösi Szentháromság templomban. December 15-én két anyagi káros baleset történt Tolna megye útjain, közölte pénteken a Tolna megyei rendőrfőkapitányság. Egy teherautó közlekedett csütörtökön délután Szekszárdon, amikor feltehetően a rakfelületéről egy tárgy neki csapódott az út mellett parkoló kocsiknak. A sofőr elhajtott a helyszínről, annak ellenére, hogy az egyik jármű hátsó szélvédője, míg egy másiknak a csomagtartója sérült meg. Egy másik baleset még ennél is szokatlanabb volt. Egy autós közlekedett csütörtökön a késő esti órákban a 6-os főúton Bonyhádnál, amikor a sofőr elmondása szerint lenézett a váltóhoz, miközben jobbra kormányozta a kocsit. Az autó letért a füves útpatkára, majd az utat keresztező több méterrel lejjebb lévő patakba hajtott, aminek medrében keresztben állt meg. A balesetben senki nem sérült meg, de hosszú időbe telt, mire a patakmederbe szorult és megrongálódott járművet sikerült kiszabadítani. Vásárosdombó csapata nyerte idén a pályaorientációs kalandőrület nevű diákversenyt. A 10 órán át tartó, a szakképzés népszerűsítő megmérettetésre idén 7 iskola nevezett be Tolna és Baranya megyékből. A gyerekek nagyértékű ajándékokat kaptak. Nagyértékű tableteket vettek át a legügyesebb gyerekek. A Baranya megyei Vásárosdombói Általános Iskola 8-os csapata nyerte az idei pályaorientációs kalandőrületet. A 10 órás vetélkedő során a fiataloknak online megkapott feladatokat kellett megoldaniuk. A küldetések mindegyike a szakmákat népszerűsítette. Rengeteg élményt kaptunk, illetve hát jobban megismertem csapattársaimat, mert azért mégiscsak együtt voltunk 7 vagy 8 órát együtt, összezárva. Hatalmas élmény volt, én nagyon élveztem minden feladatot volt, amin elgondolkodtunk, de a csapatmunkának köszönhetően sikeresen megoldottuk őket.
A pályaorientációs kalandőrület feladatai idén a Megkelek az Ezermester című meseköré épültek. Az operátori irodában dolgozó pedagógusok vezetője azt mondja, a diákcsapatok kifejezetten gyorsan és ügyesen oldották meg a küldetéseket. Mi úgy éreztük itt az operátori irodában, hogy pörgősebb volt az előző évekhez képest. Tényleg lehet, hogy ez a rutinnak is köszönhető, lehet, hogy ez a mese most közelebb állt hozzájuk, vagy ezek a feladattípusok, nem tudom, de pörgősnek volt, és nagyon szépen haladtunk. Televíziók Facebook csatornáján már a kezdetek 2020 óta minden alkalommal folyamatosan egész nap beszámolunk a vetélkedő állásáról. Helyszíni kapcsolások és bejelentkezések segítségével tesszük ezt. Dömötör Csaba, a Tolna megyei szakképzési centrum kancellárja azt mondja, az ilyen kezdeményezések nagyban hozzájárulnak ahhoz, hogy az országnak ezen a részén egyre népszerűbb a szakképzés. Az elmúlt két és fél évnek a kitartó munkája, az most már meghozza a gyümölcsét. Az iskoláinkban azt látom, hogy egy más szemlélettel fordulunk a gyerekek felé. Ugye ez az a szemlélet, ami majd vár rájuk a későbbi munkahelyeken. És ennek is talán az egyik eredménye az, hogy többen vannak. A pályaorientációs kalandőrületet két éve szervezte meg először a Tolna megyei térségfejlesztési non-profit Kft. A cég ügyvezetője szerint ez az egyik legsikeresebb azok közül a programjai közül, amik azt támogatják, hogy minél több jó szakember legyen Tolna megyében. A mi célunk az hangsúlyozottan az, ami a feladat a Tolna megyei térségfejlesztési NKFT-nek is, hogy a szakképzés felé próbálja orientálni a végzős 8. osztályosokat, abban a reményben, hogy modern tudással rendelkező fiatalok kerülnek az iskolapadból, és adják majd a Tolna megye vállalkozóinak, a KKV szektornak az utánpótlását szakemberből. A versenyen résztvevő valamennyi diákcsapat kapott ajándékot, több külön díjast is kihirdettek ugyanis. Televíziónk a dombovári fiatalokat jutalmazta meg. Jótékonysági adventi hangversenyt szerveztek a tolnai katolikus templomban. A Fusz János Zeneiskola növendékeinek műsorát láthatták az érdeklődők csütörtök este. Az esemény célja azon kívül, hogy a hallgatóságot ráhangolják a karácsonyra, az volt, hogy támogatást gyűjtsenek a következő évben szervezett programjaikhoz. Az alapítvány szeretettel fogadja az adományokat, hisz lesz nekünk egy négykezes zongora találkozónk, amire természetesen az alapítvány segítsége, támogatása kell, hogy meg tudjuk valósítani. Ezúttal 80 vehették át mesterlevereiket a Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamarában. A szervezet műkörömépítő és villanyszerelő szakmákban indított fél éves mesterképzést. Egymás után vették át mesterleveleiket a szakemberek. A Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamara minden évben szervez mesterképzést és vizsgáztatást. A 6 hónapos oktatás a Kulturális és Innovációs Minisztérium támogatásával valósult meg, mondta el Illés Orsolya, a szervezet szakképzési vezetője. Erre a képzésre egész évben folyamatosan lehet jelentkezni, és a szakmák kiválasztásánál, hogy milyen szakmákban indítunk mesterképzést, figyelembe vesszük a piaci igényeket, illetve azt, hogy a duális képzésben milyen új szakmába szeretnének partnerek bekapcsolódni. Ugyanis duális képzésbe csak az vehet részt oktatóként, aki erről tanúsítványt vagy a szakmájának megfelelő mestervizsgát tesz. Most kézápoló, köröm, kozmetikus és villanyszerelő szakemberek szereztek oklevelet. Azért döntöttem úgy, hogy elindulok ezen a mesterképzésen, hogy szakmailag tudjak egy kicsit fejlődni, illetve később évben a diákokkal tudjak majd foglalkozni. Gyakorlatilag a képzés egy rendkívül jó hangulatban, tehát ez az elmúlt fél év. Nagyon sok szakmai tapasztalatot is tudtunk szerezni, nagyon jó emberekkel is tudtunk találkozni. A hosszú távú tervekbe szerepel, hiszen ugye ez így a mi szakmámban egy kicsit elismerés, hogy átadhatjuk azt a tudást, amit évekig fejlesztettünk, képeztük magunkat, és ezzel a mesterlevéllel ez a lehetőség megnyílik, hogy ezt a tudást átadjuk a fiatal generációnak, aki ezt a szakmát szeretné hivatásának. Ezúttal 8 szakember szerzett mesterlevelet a Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamara képzésén. Regionális híreink következnek. Közös áhítat Kaposváron. Az időseket várták a közösségi ünnepváró rendezvényre. Karácsonyi szokások Európában. Interaktív feladatokon keresztül bővítették ismereteiket az iskolások. Finn kiskarácsony. Kiskarácsony tartott a Pécsi Magyar Finn Társaság.
Negyed század a hagyomány már, hogy Kaposvár közös áhítatra hívja meg az időseket. A sportcsarnokban tartott rendezvényen mintegy 450 többségében egyedülálló vagy nehéz körülmények között élő szépkorút láttak vendégül. Közös énekkel és a történelmi egyházak áldásával kezdődött az idei karácsonyi áhítat. Jézus boldognak mondja a békesség teremtőket. Milyen szép lenne, ha ez a karácsony a békesség teremtésről szólna, kinek-kinek a szívében. A karácsonyváró rendezvényen a katolikus iskola diákjai is műsort adtak. Több idős már évek óta résztvevője ennek az ünnepnek. A legtöbben a közösség miatt érkeznek. Nagyon jó a hangulat, és köszönjük szépen, hogy megtisztelnek bennünket nyugdíjasok szeretettel, és nagyon szívesen jöttünk. Nagyon kedves alkalom, amikor így sokan együtt lehetünk, és kifejezhessük Isten felé tiszteletünket, egymás felé pedig a szeretetünket. Én most egyedül vagyok, feleségemmel is voltunk. Köszöntőjében Kaposvár polgármestere úgy fogalmazott, az óvó figyelem sokkal fontosabb minden másnál, mint ahogy az is, hogy jelen legyünk egymás életében, átérezzük egymás örömét és bánatát. Köszönöm, hogy elfogadták a meghívásunkat. A legnagyobb ajándékot azonban idén sem tőlünk kapják, hanem egymástól. Amikor szóba elegyednek, amikor értő fülekre és figyelemre, szeretetre találnak társaikban. Tudniuk kell, Kaposváron senki nincsen egyedül, mindannyian egy közösséghez tartozunk. Nem csak karácsony előtt, hanem az év minden egyes napján. Az időseket nem csak egy ebédre látták ma vendégül, a kaposvári húsüzem minden résztvevőnek ajándékcsomaggal is kedveskedett az ünnepek előtt. Milyen ételeket fogyasztanak egyes országokban karácsonykor? Mikor és ki hozza az ajándékokat? Többek között ezekre a kérdésekre is választ kaptak a Pécsi Deák Ferenc Gimnázium és Általános Iskola 5. osztályos diákjai. A Europe Direct Baranya szervezésében interaktív feladatok segítségével fejleszthették szókincsüket a gyerekek, és ismerkedhettek meg különböző európai kultúrákkal. How we say in English boldog karácsonyt? Merry Christmas. Very good. Az ünnepekhez közeledve a karácsony állt a középpontban azon a foglalkozáson, amit a Pécsi Deák Ferenc Gimnázium és Általános Iskola 5. osztályos diákjainak szerveztek. A Europe Direct Baranya irodavezetője az EU tagállamainak szokásaival ismertette meg a gyerekeket. Ehhez a témakörhöz kapcsolódóan oldanak meg kisebb csoportokba különböző interaktív feladatokat, és a végén pedig elkészíthetnek saját kezüleg egy olyan karácsonyi üdvözlőlapot, ami mind a 24 hivatalos Európai Uniós nyelven rajta van az, hogy boldog karácsony, és ezt hazavihetik a családjuknak. Minden programon arra fókuszálnak, hogy milyen fontos az idegen nyelvtudás. Ebben az időszakban egyébként is tanulják a gyerekek az adventhez, a karácsonyhoz tartozó szakszavakat, így egy ilyen játékos foglalkozás továbbfejlesztheti a diákok készségeit. Azt gondolom, hogy az önbizalmuk is fejlődik, és amikor majd nagyobb korukba, bármilyen okból rövidebb, hosszabb időre ellátogatnak az EU tagállamokba, akár nyaralni, akár önkéntes munka miatt, akár a tanulmányok vagy a karrierjük miatt, ők már sokkal nagyobb lesz az önbizalmuk, megmernek szólalni. Itt is olyanok a játékok, hogy próbáljuk a motivációt és a sikerélményt előtérbe helyezni, hogy úgy menjenek innen haza, hogy egy nagyon jó élményt kaptak, ugyanakkor nagyon sok új kifejezést megtanultak. A program keretében a tanulók megtudhatták azt is, hogy egyes országokban milyen ételeket fogyasztanak, bizonyos kultúrákban ki és mikor hozza a karácsonyi ajándékokat, miközben fejlesztették szókincsüket és sikerélménnyel gazdagodtak. Finn kiskarácsonyt rendezett a Pécsi Magyar Finn Társaság. Idén 49-szer ültek össze ünnepelni a tagok. Jellegzetes piros sapkában, vidám hangulatban, filmvetítéssel zajlott a megemlékezés. Házi készítési süteményekkel, finn forralt borral ünnepeltek a társaság tagjai Pécsen a civil közösségek házában. Éppen a finn Mikulásról és a finn karácsonyról tartanak egy kis finn bemutatót a Pécsi Magyar Finn Társaság tagjai. A tagság jelentős része már hazautazott Finnországba, hogy felkészüljön az ottani karácsonyi ünnepekre. A többiek viszont itt ünneplik a finn kis karácsonyt a civil közösségek házában. Finnországban úgy, mint most itt vagyunk, ilyen kis karácsony ünnepségen, itt kezdődik a készülődés, már így a
van az advent kezdődik, akkor mindenhol már az iskolában van akkor ilyen kis ünnepség, baráti körökben, ilyen klubokban, társaságokban. Úgy kicsit ilyen gyerekes módon, ha felnőttek is, hogy összejönnek és énekelnek, lehet valamilyen vidám műsor, karácsony sütemények vannak. A társaság az 50. évtizedben jár, jövőre ünneplik a fél évszázadot. Ezen idő alatt igyekeztek nem csak a finnek irodalmát, történetét, gazdaságát megismerni és megismertetni, hanem próbáltak évente kétszer-háromszor olyan nemzetközi vagy csak finn ünnepekről megemlékezni, amelyek alkalmasak a finn hagyományok, szokások átörökítésére, megőrzésére, mondta Vég József örökös tiszteletbeli elnök. Nagyon örülünk annak, hogy a mi ugyan apadó számú tagságunkkal együtt sok finn is együtt jön össze havonta meghallgatni egy-egy előadást vagy kis minikoncertet, de ilyenkor december elején a Baranyában, Gerezslakon, Kiskassán, Szigetváron és Pécset élő finnek már hazamennek a saját otthoni környezetünkbe, és az év más hónapjait töltik itt Pécsett Baranyába. Vidám, közvetlen együttlét, házi sütemények, finn forralt bor, a glögli illata hatotta át a helységeket a Pécsi Magyar Finn Társaság finn kis karácsonyán. Bíznak abban, hogy jövőre az 50. karácsonyra meghívásukra eljön Lapföldről a finn Mikulás. Végül mutatjuk legfontosabb Tolna megyei híreinket, még egyszer röviden. Segítség az önkormányzatoknak. Többlettámogatást ígért a gazdasági kabinet. Egyszülős karácsony. Szekszárdon 10 rászoruló családot leptek meg ajándékkal. Megújult a csíkóstöttősi Szentháromság templom. 16 millió forintból korszerűsítették az épületet. Vásárosdombó nyerte a pályaorientációs kalandőrületet. A versenyen idén 7 csapat indult 2 megyéből. Szombaton reggel még borús idővel indul a nap. A déli és keleti országrészben sokfelé esik az eső. Délután néhol előbújhat a nap, de a szakadozott felhőzetből elszórtan előfordulhat hózápor. Éjszaka tovább csökken a felhőzet. Vasárnap reggel erősebb, mínusz 5 fok alatti fagyokkal kell számolni a nyugati országrészben. Frontmentes, nyugodt, hideg idő a legvalószínűbb. Hétfőn változóan felhős, napos idő kialakulása körvonalazódik. Friss hírekkel legközelebb hétfőn este jelentkezünk, addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!